A magyarok koronája. A koronázásnak és a koronák viselésének világszerte különböző hagyományai vannak. A középkorban és az újkorban az uralkodóknak általában több koronája volt, mivel a különböző ünnepi alkalmakkor más-más fejéket viseltek. Ezek közül emelkedik ki a koronázási, más néven beavató korona. Ilyen a Szent Korona is, mely a ma is fennálló államok beavatási koronái közül a legrégibb. Írásos források hiányában keletkezésének körülményeit régóta homály fedi. A Hartwig legenda szerint egy időben egy helyen készült egységes darab, melyet II. Szilveszter pápa küldött az államalapító Szent István királynak. Valójában két fő részből áll, az alsó abroncsból és a sötétebb aranyból készült felső keresztpántokból. Előbbi képeit görög nyelvű szövegek kísérik, ezért görög koronának nevezik. Az elfogadott tudományos álláspont szerint női fejéknek készült a 11. század végén Bizáncban. A görög korona központi részén Krisztus, az abroncs oldalán görög szentek, bizánci császárok és első Géza király szerepel. A latin feliratos keresztpántok a latin korona nevet kapták, és keletkezését a 11. század elejére teszik. A keresztpántokat az apostolok zománcképei díszítik. A középső négyzetes elemen a trónon ülő Krisztus látható. Bár a hagyomány Szent Istvánhoz köti, egyes elképzelések szerint a görög és latin korona egyesítése harmadik Béla idején történhetett. A szent istváni hagyomány alapjául az szolgálhat, hogy a keresztpántok zománcképei első királyunk kincstárából származnak, az utódok pedig ezzel biztosították a korona szent voltát. A ma is a tetején található kereszt eredetileg egyenesen állt, majd máig nem teljesen tisztázott módon elferdült. A középkor során a korona köré kialakult a koronázási jelvények együttese, az országalma, a koronázási kard, a jogar és az eredetileg miseruhának készült koronázási palást is. Székesfehérváron az esztergomi érseknek a szent koronával kellett megkoronáznia a jelöltet, különben a szertartás érvénytelen volt. Később a koronázás helyszíne változott. Pozsonyban, Sopronban és Budán is tartottak koronázásokat. A hatalom megszerzése tehát csak a korona birtoklásával volt lehetséges. Ezt mutatta már az Árpád-ház kihalását követő trónviszá is, de még számos politikai konfliktusban játszott kulcs szerepet. 1440-ben, hogy fia számára biztosítsa a trónt, Zsigmond király lánya, az özvegy Erzsébet királyné szolgálójával raboltatta el a koronát Visegrád várából. Ekkor Kishíján a Jeges-Dunába veszett. Végül Bécsújhelyen a korona harmadik Frigyes kezébe került. Mátyás király 80 000 aranyforintért vásárolta vissza 1463-ban. A török hódoltság idején a Habsburg uralkodók székhelyein előbb Bécsben, majd Prágában őrizték, majd 1608-ban került ismét haza Pozsonyba. 1784-ben aztán II. József, aki ugyan nem koronáztatta meg magát, hogy ne korlátozza őt a koronázási eskü, viszont felismerte a korona hatalmát, Bécsbe vitette. 1790-ben halála előtt pár nappal ünnepélyes keretek között szállították Budára. 1849-ben Szemere Bertalan miniszterelnök néhány képviselőtársával együtt az aldunai Orsovánál, a Habsburg és az Oszmán Birodalom közötti Senkiföldjén egy mocsárba rejtette el a bukott szabadságharc után, hogy ne kerülhessen a császári seregek birtokába. Csak évekkel később, Krímibe illő kaland során találtak rá. A II. Világháború alatt egy benzines hordóban ásták el Ausztriában, majd 1953-ban az Egyesült Államokba került. Közel 1 emberöltőt töltött Fort Knox katonai erődjében. 1978-ban kapta vissza a nemzet. Egészen az ezredfordulóig a Nemzeti Múzeumban volt kiállítva, a többi koronázási jelvénnyel együtt.
A Szent Korona alkotmányos fejlődésünk történelme során szerves részét képezte államiságunknak, a kommunista évtizedek kivételével. A 16. századra kialakult a Szent Koronatan, miszerint a királyi hatalom és a nemzet egysége a Szent Koronában testesül meg. Ez lehetővé tette, hogy különböző korszakok emberei is magukénak vallják a Szent Koronatan eszméjét. Alaptörvényünk ünnepélyes bevezetője, a nemzeti hitvallás ezt így fogalmazza meg nekünk. Tiszteletben tartjuk történeti alkotmányunk vívmányait és a Szent Koronát, amely megtestesíti Magyarország alkotmányos állami folytonosságát és a nemzet egységét. A koronázás szertartásrendje is sok évszázados fejlődés eredménye volt. Az utolsó és egyben legjobban dokumentált koronázást 1916. decemberében tartották a fővárosban, az első világháború közepette. Utazzunk is vissza az időben, és nézzük, milyen volt az utolsó királyi pár, Habsburg 4. Károly és Zita királyné koronázása. Az előkészületek nem merültek ki a megfelelő drapériák és virágok kiválasztásában. Az országgyűlésnek meg kellett fogalmaznia a leendő uralkodó koronázási hitlevelét, melynek elfogadásával Károly kinyilvánította, hogy királyként tiszteletben tartja az ország törvényeit. Most pillancsunk rá a koronázás napjára. Az ünnepség a Mátyás templomban kezdődik a beavatási ceremóniával. Először az érsek olajjal felkeni a királyt, majd a miniszterelnökkel együtt a király fejére teszi a koronát. Az érsek 1687-től az ország uralkodó utáni első emberével, a nádorral közösen végezte a beavatást. Mivel 1916 Magyarországán már nem volt nádor, a miniszterelnök töltötte be e szerepet. A királynét a veszprémi püspök koronázza saját koronájával. A Szent Koronát a miniszterelnök és az érsek csak a királyné vállához érintik, szimbolizálva, hogy kisebb mértékben ugyan, de ő is kiveszi a részét az országlás terheiből. A ceremónia ezzel még korán sem ért véget. A templom előtt a Szent Háromság téren a koronázás legfontosabb eleme, az eskü következik. A korábban a hitlevélben elfogadott elv alapján Károly az érseket ismételve ígéretet tesz a magyar törvények tiszteletben tartására. Az esküt a koronázás egyik leglátványosabb eleme követi a Szent György téren felépített koronázási dombon. A domb felépítéséhez minden vármegyéből küldöttségek hozták az anyaföldet. A király fellovagol a dombra, és a 4 égtáj felé suhint a koronázási karddal. Ezzel jelzi, hogy kész megvédeni országát, bármely irányból is érkezzen támadás. A szertartást a királyi palota báltermében rendezett szimbolikus lakoma zárja le. A népes közönség tekintetétől övezve a királyi pár, a miniszterelnök, az érsekek és a pápai nuncius társaságában ül asztalhoz. A közel 20 fogásos menüt a főudvarmester intésére az étekfogó irányításával szolgálják fel. A király a tradíciót követve nem fogyaszt a koronázási ebéden semmit, kifejezvén, hogy az országlás terhe elvonja őt a földi élvezetektől. Az érintetlen ételeket pedig rászorulóknak, kórházaknak adományozzák. Végül még a palotában elkészül a királyi párról az első hivatalos portré. A Szent Korona, a jogar, az országalma és a koronázási kard 2000-ben az Országház kupola csarnokában lett elhelyezve, hogy hirdesse Magyarország alkotmányos államiságát és a nemzet egységét.